Sziasztok srácok, én Bence vagyok, és itt van velem, Patrik! igen, és ebben a videóban Rivals-ozni fogunk. Ja, Na, szerintem kezdjük el. ja. Én vagyok sárgába. Jó van. Előlem. Az a baj, nekem nincsen semmi jó cuccom. De itt ki lehet választani. Ja, sorry. Hmm. Jó legyen az. Szerintem egy loadout. Ja, ezt rosszul raktam be. Ezt nem úgy akartam lerakni. Na. Jaj, Tölts már vissza! Aim assist! Jaj, tesó. Tölts már jóra. GG. GG's. Ha akarsz, változtathatsz weapont. Várjál, változtatok. Jó, szóval ha mehet. Mát. Jó. Ha vagy? Tudom, hogy itt vagy valahol. Te! Aha. Nem? Hol vagy? Ahol te nem. Tesó. Jaj. Szemiszelhetem most. Ne ugráljál már! Mi? Azért kaptam én, mert nekem több HP maradt. Nekem mennyi időt? Nem tudom. De nem olyan sok. Ja, várjál, változtatom lootot. De Mindegy, hoztam mehet. le. Anya! Mi volt az? Mi volt az? Warhorn, szerintem arra gondolsz. Várj. Várjál, változtatok már ilyen lootot. Nem az, hanem hogy Mi volt az, amivel úgy lesebeztél, tesó? Szerintem az volt. Nem, de azzal nem tud sebezni a Warnó. Szépen késeltelek, tesó. Én is. Chill. Mind a ketten késelni próbálunk. Jaj, Dögölj na már! jó. Ott vagyok. Jó, GG. let's go! Mi? Vansatoltalak késsel.
Van satoltál. Aha, Várjál, ne gyere. lehet van satolni ki is. Mehet. Megint! Bro, az csal. Nem csalok. Majd nézz vissza a videóban, nem csalok. Majd visszafogom. Aha. Anya. Miért laggolok ennyire? Jó, még egy ott van. Még egy ott van. Anya. Te Jó, csak ember! azért nyertem, mert ezt hoztam. Jó, ezt lecserélem. Hozok mást. Áú. Értem, hogy te így játszol. De tesó! Az még Jó, egy azt többet köcsög nem használom. fegyver. Ezt többet nem fogom használni, mert csak laggolok tőle. Final round. Várjál, váltok. Jó. Szóljon át. Mát. Mi a fo... Hogy kaptál ott 100-at? Ó, nem is kellett volna hozzám. Nincs a Robloxomon hang az a baj. Ó, Hát de az íjat hozzá. ott 100-at kaptál. Amit nem tudom, hogy. Mi a... Te brá. Nem áll, az nem működik úgy. Hogy nem találok őt? De jól leraktam amúgy azt a jumpedet. Ne, észrevett! Jó, halott vagyok. Inkább leugrok. Azt hittem nem veszel észre. Tesó, én már tudtam azt a helyet. Én amúgy onnan tudom, hogy mámon mentem egy random gyerekkel, és az mindig oda felment. Bro, az csal. Nem csalok. De... Én nem csalok, oda Jó. fel lehet menni. Lehet mégis rossz az a mod. Tesó, oda fel lehet menni. Rájöttem. Hol vagy? Menj innen. De nincs semmi betöltve. De tesó!
hol van. Jaj! Jó, én most nagyon rossz vagyok. Tesó, én is. Mit csinál a kamerám? Te tesó! Nem akarja a kamerám, hogy nyerjek. Ja, hogy mikor lebegek, akkor nem tudok célozni. De miért nem reloadol? De is miért lefele izél? Ez a videó ennyi lenne. Lehetek jók. Sziasztok! Iratkozzatok fel, és lájkoljatok, hogyha szeretnétek. Hello. Viszlát!